Egy új technológiát mutattak be Győrött a graffitik és aszfalt szennyeződések eltávolítására. Az összefirkált és bepiszkított felületeket egy speciális szerrel kezelik. Ha a módszer beválik, a győri önkormányzat eltünteti a falfirkákat. Ez egy megtisztított felület már. Ezen most éppen hat a szerlát, és látni rajta, hogy egy kicsit így csurog lefelé, és majd itt meg egyet majd meg fogunk kezelni majd. A győri önkormányzat hatékony tisztító technológia hiányában eddig csak tűrte a várost elcsúfító falfirkákat. Ezzel az új módszerrel azonban tökéletesen el lehet távolítani a graffitiket műkőről, üvegről, márványról és műanyag alapú vakolatokról. A szer alig 40-60 perc alatt hat, majd nagynyomású meleg vízzel mossák át a felületet. Amennyiben a módszer beválik, nem csak a középületeket, de a magánházakat is megtisztítják. Csak akkor van értelme, hogyha magánházakról is el tudjuk távolítani a graffitiket, hiszen ezt a lakóközösségek maguk képtelenek, viszont a városképet rombolják, tehát ezt közfeladattá szeretnénk tenni, amit közpénzből látnánk el. Itt a Győri Sétáló utcán alig van olyan díszkő, amelyet ne csúfítana letaposott rágógumi. Eddig ezeket sem tudták teljesen eltávolítani. Ez az új szer azonban erre is alkalmas. A kezelés végén egy olyan védőréteget is felhordanak a felületre, ami már hagyományos módszerekkel is lemosható. A győri költségvetésben eddig nem volt külön keret a falfirkák és aszfalt szennyeződések elleni harcra. A város vezetői azt mondják, ha az új technológia beválik és megfizethető, akkor jövőre pénz is lesz rá. Az RTL Klub híradóját Pák Eszter tudósította Győrből.